belemegyünk a részletekbe, Hogy? az immunitás kérdésébe. Légrádi Péternek és csoportjának volt néhányszor 10 évvel ezelőtt egy olyan vizsgálata, mint egy 2000 főnél, amelynek az lett a vége, hogy minden betegségünk valamilyen módon kapcsolódik az epekörforgáshoz, az epéhez. Ez elismert dolog. De nem megyek nagyon messzire, mert van a dr. Hegyi Péter professzorunk, most talán Szegeden, Pécsen tanít, akiknek ugyancsak volt egy ilyen vizsgálatuk, amellyel bebizonyították, hogy ha az epének megváltozik az összetétele, a mikrobiológiája, és az egész úgynevezett enterohepatikus körfolyamat, akkor az igen súlyos betegségeket is előidézhet. Hát itt azért ugye az összefüggés az, amit más relációban szoktunk mondani, hogy most már tudjuk, hogy az emésztőrendszerünk ugye fontos, de az emésztőrendszerben van az immunrendszer 70%-a, tehát hogy a dolgok ilyen szorosan kapcsolódnak össze. Tehát amit ön mond, ez ugyanezt támogatja meg egy kicsit másik oldalról. Igen, így van valóban. Na most, ha nézzük azt, hogy a epesavak és a immunrendszer közt mi a kapcsolódás szorosabban, akkor ugye tudva lévő, hogy 70-80%-a az immunrendszernek úgymond a belegben van. Erre van egy nagyon ősi, lehet, hogy épp arab mondás, de ez teljesen mindegy, hogy a halál a bélbe lakozik. És ez igaz. Ez úgy igaz egyébként, hogy a endotélium, azaz a bélrendszernek a borító része, az endotél funkció, amely alapján, ha nem jól zár a bél a szervezet felé, akkor a bélből az abban lévő endotoxinok, belső mérgek, azok átkerülhetnek, átszivároghatnak akár a nyirokrendszerbe, akár a keringési rendszerbe. Na most innentől kezdve ugye megtörténik a mérgezése a szervezetünknek. Tehát ez egy kulcs dolog, ezt a dr. Bertrand Laurent professzor úr kutatta le 1969, puskázok egy kicsit, és óta, és hozta nyilvánosságra. Kiderült, hogy azok a hatások, amelyek a bélnyálkahártyát károsítják, vagy csökkentik valamilyen mértékben, ezek például lehetetlené teszik a kolecisztokinin termelését. Ez egy olyan anyag, ami ha nincs, akkor ez nem ad vezérlést az epehólyagnak, hogy az adja át az epe tartalmát a patkóbélnek. Tehát nem tudja kiüríteni. Nem tudja kiüríteni, igen, még egyszerűbben fogalmazva, és emiatt ez, ha endotoxémiát okoz, mert mérgezi a szervezetet, ez lehet szisztémás is, meg nem szisztémás, tehát az egész szervezetet. Tehát ez már 69-ben elindult dr. Bertrand Laurent kutatásainál, és most Hegyi Péternél is hasonló ez, meg közben Légrádi doktor is elvégezte azt a tapasztalati 2000 főre kiterjedő vizsgálatot, miszerint minden betegség, most így mondom nagyon közönségesen, szegről végről, de kapcsolatban van az epeháztartásunkkal. És ezáltal az egész az immunrendszerrel. Tehát ez így függ össze. És ha ezzel törődünk valamilyen hatóanyagokkal, amiről esetleg, ha gondolja, szívesen beszélek majd, akkor ezt tudjuk orvosolni. Csak törődni kell vele. Én mindig meg vagyok döbbenve, és most is, hogy az információ milyen lassan áramlik. Ugye most az egész világon rettenetesen megy a mikrobiom téma, tehát hogy most kezdjük el felismerni, hogy mennyire fontos ez a rendszer, miközben magyar kutatások vannak 55 éve, 56 éve, elképesztő, hogy ezek az információk eddig hol voltak. Tehát, hogy ez miért nem lett közkincsé téve akkor? Én annak is örülök persze, hogy most tudunk erről beszélgetni, de mennyi betegség, mennyi kínlódást meg lehetett volna spórolni, hogyha előbb vagyunk az információ birtokában.